Hajrá az Euka, hajrá! Told meg egy kicsit! Told meg egy kicsit! Told meg nagyon! Hiszen tehát életszerű, hogy ha tényleg... És a bábuk fejét tölti. Támad. Itt a vége. Nagy kitartást és erőt igénylő dolgot. És utána jöhet még fél egykor, hogyha jól látom. Hát gyere, Kenya? Fél kettő. Yeah. Walter, ki ez? Babótól. Te vagy Bátor Attila, és én? Csaba. Csaba, apa Csaba. Csaba. Bunyamin is preparing. Érezte, hogy ő már nem fog beleszólni. Gyerünk, Na most már csak meg kell állni. Gál Tímea, Vermes Balázs, Tóth Tiha. Várj, mindjárt keresek valamit.